Na, sziasztok! Ugye ismerős az az érzés, amikor a weboldalat forgalmi grafikonja, hát az egekben van, de a bankszámlád, nos, az erről valahogy nem akar tudomást venni. Na, a mai anyagban pontosan ezt a rejtét fogjuk megfejteni, megnézzük, hogyan kell olyan szöveget írni, ami nem csak látogatókat vonz, hanem, ami a lényeg, valódi vevőket is hoz a házhoz. És hát, vágjunk is bele! Itt van, ez a grafikon tökéletesen megmutatja, miről is beszélek. Ez a modern digitális marketing egyik, ha nem a leggyakoribb frusztrációja. Jönnek a látogatók, a görbék szépen mennek felfelé, de a bevétel, az valahogy csak nem akarja követni ezt a szép növekedést. Egyszerűen az történik, hogy az emberek olvasnak egy kicsit, aztán puff, nyomtalanul el is tűnnek. Szóval itt a legfontosabb kérdés, amit fel kell tenned magadnak. A te tartalmad csak kattintásokat hoz, vagy vevőket is. Mert higgyétek el, a kettő között ég és föld a különbség. A következő pár percben pontosan azt fogom megmutatni, hogyan tudsz hidat építeni a puszta forgalom és a valódi bevétel között. Na most, a megoldáshoz alapvetően kétféleképpen lehet hozzáállni. Az egyik út a mágus útja. Tudjátok, ez az, amikor a legtöbb cég egy varázslót keres, aki mindenféle titkos trükkel meg a algoritmus hackkel azonnali első helyet ígér a Google-ben. Persze, ez nagyon vonzónak hangzik, de a hatása, hát az általában nagyon rövid életű. És utána mi marad? Csak a kiégett, megmérgezett talaj. És van a másik út, a kertész megközelítése. Itt nincs varázslat, itt stratégia van, és türelem. Lassan, de biztosan építünk egy olyan rendszert, egy egészséges ökoszisztémát, ami hosszú távon is fenntartható és valós növekedést hoz. Ebben a mai bemutatóban mi a kertész útját fogjuk járni. Szóval vegyük is fel a képzeletbeli kertészkesztyűt, és nézzük is meg a leges-legelső, legfontosabb szerszámot a fészerből. Azt, ami nélkül őszintén kár is lenne az egészbe belekezdeni. És ez nem más, mint a keresési szándék, vagy ahogy a szakmában mondjuk, a search intent. Gondolj bele! Mielőtt egyetlen betűt is leírnál, muszáj megértened, hogy miért keres rá valaki egy adott dologra. Mit akar valójában elérni, mert a Google algoritmusai ma már elképesztő pontossággal tudják ezt. És ha a te tartalmad nem passzol ehhez a szándékhoz, akkor mondjuk ki, esélyed sincs a sikerre. Alapvetően 4 fő típust kell megkülönböztetnünk. Először is van az információs szándék. Ilyenkor a felhasználó egyszerűen csak tanulni akar valamit, tudást keres. Például mi az a SEO. Aztán ott a navigációs. Itt egy konkrét weboldalra akar eljutni, mondjuk beírja, hogy MailChimp belépés. A harmadik a kereskedelmi. Na itt már a vásárlást fontolgatja, opciókat hasonlít össze. Mondjuk legjobb e-mail szoftverek. És végül a tranzakciós. Itt már a pénztárcájáért nyúl. Készen áll a vásárlásra, beírja, hogy MailChimp előfizetés. A siker abszolút kulcsa az, hogy a tartalmad hajszálpontosan illeszkedjen ahhoz a fázishoz, amiben az olvasód éppen van. És hogy mi ebből a legfontosabb tanulság? Hát van egy aranyszabály. Soha, de tényleg soha ne próbálj meg eladni valakinek, aki még csak információt gyűjt. Ez a létező legnagyobb konverziós hiba, amit elkövethetsz. Ebben a fázisban a célod nem az eladás, hanem a bizalomépítés. Tök egyszerű. Adj neki értéket, legyél te a segítőkész szakértő, akire számíthat. Ezzel ágyazol meg a későbbi vásárlásnak. Oké, szóval a felhasználói szándékot már értjük. Pipa. De van itt egy másik, legalább ennyire fontos kérdés. Hogyan olvasnak az emberek valójában az interneten? Vagy ami még jobb kérdés, te hogyan olvasol a neten? Gondolkozz el rajta egy pillanatra. Megvan? Nos, a válasz talán kicsit kiábrándító, de igaz. Sehogy. Az emberek nem olvasnak. Pontosabban nem olvasnak szóról szóra, hanem szkennelnek. A szemük egy jellegzetes F-alakú mintázatban pásztázza az oldalt, keresik a lényeget. És ha egy hatalmas, tömör szövegfallal találkoznak, hát akkor azonnal megnyomják a visszagombot. Ismerős, nem? Na de akkor hogyan tehetjük a szövegünket szkennelhetővé, vagyis, hát, olvashatóvá? A jó hír az, hogy a megoldás tényleg pofon egyszerű. Először is rövid bekezdések, maximum 3-4 sor, nem több. Másodszor világos, informatív alcímek, amik vezetik a szemet. Aztán jöhetnek a felsorolások és a számozott listák, ezek szuperül megtörik a monotonitást. És végül a legfontosabb kulcskifejezéseket, mondatokat emelt ki vastagítással. Ezek mind-mind vizuális kapaszkodók, amik ott tartják az olvasót az oldalon.
És van egy nagyon menő profi szövegírói trükk is. Úgy hívják, hogy Bucket Brigade, vagy magyarul talán Vödrös Brigád. És hogy mi ez? Figyeljd! Ezek azok a rövid, átvezető mondatok, amik egyszerűen fenntartják a lendületet, mintha csak kézről kézre adnák az olvasó figyelmét, hogy nehogy elkalandozzon. És itt jön a lényeg. Pontosan az ilyen mondatokról beszélek. Az és itt jön a lényeg, vagy a de ez még nem minden, vagy a hadd magyarázzam el. Ezek mind-mind arra ösztönzik az olvasót, hogy görgessen csak tovább. Oké, a tartalmunk már olvasóbarát, az emberek szkennelni tudják. Szuper. De van még valaki, akinek a bizalmát el kell nyernünk, még a felhasználó előtt is. És ez nem más, mint maga a Google. Igen, bizonyítanunk kell a nagy kereső óriásnak, hogy mi egy megbízható, hiteles forrás vagyunk. És ezt a Google egy nagyon fontos keretrendszeren keresztül méri, aminek a neve EEAT. Ez egy mozaik szó, ami 4 dolgot akar. Tapasztalat, szakértelem, tekintély és megbízhatóság. Angolul experience, expertise, authoritativeness, trustworthiness. Ma már ez, vagyis a hitelesség az egyik legfontosabb rangsorolási tényező. Tudod, egyszerűen fogalmazva nem elég jónak lenned, annak is kell látszanod. És a legjobb az egészben, hogy ezért nagyon is konkrét, kézzel fogható lépéseket tehetsz. Nem kell semmi misztikus dologra gondolni. Például tegyél ki egy részletes szerzői bemutatkozást. Ezzel bizonyítod a szakértelmedet. Hivatkozz hiteles, nagynevű forrásokra. Ezzel megmutatod, hogy alaposan utána jártál a témának. Mutasd be saját, egyedi esettanulmányokat. Ezzel demonstrálod a valós tapasztalatodat. És végül, de nem utolsó sorban, rendszeresen frissítsd a tartalmaidat. Ezzel pedig azt üzened, hogy az információ nálad mindig naprakész és megbízható. Oké, képzeljük el. A látogató az oldalomban, a tartalom szuper, olvasható, tetszik neki. A Google is bízik bennünk, akkor most jöhet az eladás, igaz? Most kell rányomni a vedd meg most gombot? Hát nem egészen. Itt jön képbe megint a kertész türelme. Ez az idézet szerintem mindent elmond. Az onnani vásárlást várni egy blogbejegyzés első olvasójától olyan, mint lánykérés az első randin. Ugye, hogy abszurd. A nagy döntésekhez idő és bizalom kell. Ez itt sincs másképp. És pontosan ezért kell megkülönböztetnünk a makro- és a mikrokonverziókat. A makrokonverzió az a végső cél, a nagy igen, maga a vásárlás, az ajánlatkérés. De ehhez a nagy igenhez egy út vezet, ami tele van sok-sok apró kis igennel. Ezek a mikrokonverziók. Mi számít annak? Például egy hírlevél feliratkozás, egy hasznos útmutató letöltése, egy videó megnézése, vagy akár csak egy belső linkre való átkattintás. Minden egyes ilyen apró lépés egy kicsivel közelebb visz a végső célhoz. És ezzel látod, a körbe is zárult. Visszajutottunk a mi jó öreg kertészünkhöz. Gondolj úgy minden egyes mikrokonverzióra, mint egy apró bizalommagra, amit elültetsz az olvasóban. És ha ezeket a magokat szépen gondozod, táplálod, akkor idővel egy erős, egészséges fává nőnek, ami végül meghozza a legédesebb gyümölcsét, magát a vásárlást. Szóval, ennyi munka után a végső kérdés, amit tényleg fel kell tenned magadnak, az ez. A te weboldalad egy gondosan ápolt virágzó kert, ahol a bizalom növekszik, vagy egy száraz, élettelen sivatag, amin a látogatók csak gyorsan átvágnak? A döntés, hogy melyiket építed, a te kezedben van.